Sziasztok, én Fanni vagyok. Én Orsi. És a mai videóban tettem fel Instán nektek kérdéseket és válaszoltatok. Vagyis hát írtatok pár kérdést. Na, akkor térjünk rá a kérdésekre. az első kérdés, hogy kedvenc állatunk. Nekem a panda, utána jön a kutya. Nekem először a macska és utána a kutya. Kedvenc színünk. Neked? Nekem a babarózsaszín. Nekem a fekete és a fehér. Tudom, ezek nem színek, jó? Hány évesek vagytok? 11. 12, 13 leszek, jó? Melyik hónapban születtünk? Én januárra. Én márciusi vagyok. Mi a hobbink? Nekem az úszás, utána jön a bicikli. Ez a kettő. Nekem a röpi meg a kosár. Melyik suliba járunk? Mind a ketten ugyanabban járunk, sőt még egy osztályban. A Losonci téri általános iskolában a 8. kerületbe. 8 gettó. És az utolsó kérdés a kedvenc kajánk. Nekem vagy a nagymamám húslevese, vagy a rakott káposzta. Nekem a töltött káposzta és a nagyim húslevese. Talán ennyik voltak a kérdések. Na, hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és majd találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!